Köszönjük szépen! Csak szólok, hogy legyen úgy, hogy lennie kell, szóljon arról, hogy szólnia kell, szóljon annak azoknak, akiknek szólnia kell, és legyen mindenkié, ha mindenkinek kell. Szervusz a színpadon, a Csak Szól Trió! A szívos vagyok! Ezen elmúlt látszik rajta, de tovább van akarja, a hátra, a melle, a lába. Üljek ilyen, de tovább rajta, ötön nem túl is van élet, ahogy élek, amit élek. Ilyen vagyok, ilyen fajta, állandóan ezt tanulja. Van a halál, nem adom fel, teljedek, mint a ragály. Szívós vagyok, hallokló van a halál. Ha keresni, 100 év múlva is megtalálni. Magam, hogy nincs kifogás, már csak nyomogás lehet. Következő dalunk címe, igen. Legyen minden szép és jó!
szépen! Nagyon sokat a csapat. Majd most letörjük a szabatokat. Erősnek kell lenni, a következő dal címe. Az egyik dal az, amit azt mondtam, hogy érdemes volt műból gitárt venni a kezembe, mert ez a dal arról szól, aki szerintem mindenki élete arról, hogy hogyan érkezem el. Siker nem a pénz, amiben a kapcsolatok, a szeretet, a pénz és minden is. Ez erről szól. A másik dal az álom a csodálat, egy egyik dal, de azt most nem játszom. Erősnek kell lenned! Tehát akkor ma színpadon volt a Csak Szolott Trió. Elfelejtettem. Dobonnál hallom fejet! Basszus utána Borneon, te teszem el a kis fény! Robert, nem jöjjetek be, nem érdekel, csak kiabál, a szájuk benne már.
Ez az igazi. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen, hogy itt lehetünk, hogy ennyien meghallgathatunk. Onnan is a Kerési Bálon.